vagyok olyan öreg, mint hiszi. Nem hittem, hogy öreg! Milyen hamar megtalálta! Hidd el, van ennél rosszabb is. Lakik a lakótársaim, Yuri és Giuliana. Ja. Bombastic side-eye. Criminal offensive side-eye. A könyvekbe temetkezem, és kerülöm a bajt, mint a diák. A káosz királynő! Ráadásul képzeld, lakótársak is leszünk. Mi? Elhiszed ezt? Mind lakótársak leszünk. Valóra vált álom. Válni készülnek. Hogy mi? Úgy sajnálom. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really. Visszaértünk, majd találkozunk, de most van egy kis dolgom, úgyhogy... Mi tagadás? Imádnivaló vagyok. Na, mit szólsz? Mi a franc ez? Nem hallottad? D-táncosai elkaptak valamit. Nem, ez a nagy pillanat, arról ne is álmodj! Jól van, legyen. Beismerem. Egy tágpórusú, fikaevő, buszbafingó lúzer vagyok. Ennyire bírlak. Hagyd csak. Már nem túrom az orrom. Oké. I like me better when I'm with you.